Na hát sziasztok srácok, én Bálint vagyok, itt jelentkeznék nektek a legújabb videómmal. Hát igazából ugye már egy ideje nincsen videó, erre úgy különösebben magyarázatom nincsen, sajnos nem értem rá, mivel tényleg rengeteg dolgom volt, hát inkább úgy mondom, hogy dolgom, igen. Viszont nem kell megijedni, minden oké, és minden rendben van, és folytatódik minden úgy, ahogy eddig volt, normálisan lesznek heti 2-3 videó, szépen nyugodtan, lazán. Szóval, most, hogy így a kerítő történetet elmondtam, vágjunk is bele, nézzük, hogy áll a csapat. Basszus, már arra sem emlékszem, hogy milyen csapattal fejeztem az utolsó videót, viszont azt már láthatjátok, hogy milyen csapattal kezdjük ezt. Szóval, ugye ami változás történt szerintem, az ugye, hát Lampard a legszembetűnőbb talán az összes közül, viszont azt tudjátok, szokott ilyen lenni, amikor egyszer csak megszáll valami, engem gyűjtök pénzt, és bum, veszek egy ilyen játékost. Szóval Lampardnak nagyon örültem, tényleg, megvettem a shopban, ugye Tierney, talán Tierney, nem tudom, ő is ugye a Lunárosból, vagyis hát a Szent Patrikosból jött, Linkel Duffyval, nekem tökéletes, hát Areola pedig egyelőre nem tudom, hogy most tényleg maradjon kapusnak, vagy cserekapus, vagy hát fene tudja, azt a kapus problémát még mindenképp meg kell oldani. Viszont van itt egy sokkal fontosabb kérdés, ugye itt a top transfer, és kiszámoltam pont, meg lesz ugye a Paqueta, Viviano és Balotelli 3-asból az egyikőjük, szóval ennek nagyon örülünk. Viszont ugye itt van nekünk egy Wöber, Almiron és Bolognese. Most meg szépen elkattintottam, gratulálok Bálint. Na mindegy, akkor vissza is jöttünk. Wöber, Almiron és Bolázia. Szóval, itt egy jó kérdés, hogy kit szedjünk ki. Szerintem őt nem annyira. Vagyis hát lehetne, csak értitek most, jó kérdés, hogy kit szedjünk ki. Almiron ugye left wing. Nézzünk felállásokat, mert ugye egyikőjük sem nagyon illene be, talán Duffynak a helyére a Wöber, de nem tudom, hogy melyikőjük lenne a jobb megoldás nekünk. Ezért én azt mondom, hogy nézzünk ilyeneket, hát ugye ebben megtalálná a helyét a Bolajze, és akkor ugye lenne is pénzünk valami, hát nem rossz eremre, meg egy goalkeeperre is talán, hogyha a Rakiticet eladjuk. Viszont én szeretem egyébként a Rakiticet, szóval ez így elég nehéz lesz. Ugye left winget meg hát szinte még nehezebb. Szóval egyelőre nem tudom még hogyan. Meg az se biztos, hogy tényleg annyira jó egyáltalán. Szóval ez még tényleg a jövő kérdésem. Na de, van nekünk egy olyan felállásunk, hogy 4-2-4, ha jól emlékszem. Most nem erre gondolok, de megnéztem, nem tudom miért. 4-2-4. Egy ilyet kell keresni. Hopp, meg is találtam. Igen, ez az. Szuper. Ugye, ez úgy nézne nekünk ki, hogy left wingbe ott van az Almiron, akkor ugye a Linkel Lamparddal, és úgy talán a Tierneyvel, de nem biztos. Nem, mert Celtic-es. Jó, igaz. Akkor vele nem. Viszont a Lamparddal fullosa van. És CMRV kéne még. Nainggolanból talán, vagyis hát lehet CM nem is egyébként, mert Nainggolan maradna itt egyébként ezen a pozíción, az is teljesen megfelelne. És Rakitic pénzéből pedig, hát vagy azt tudjuk csinálni, hogy a Lozano jön ide. Ez egy nehéz kérdés igazából, de talán így tudnám akkor elképzelni a csapatot. Hát nem tudom. Nem tudom, mert igazából azon is gondolkodtam, hogyha left winges, meg right winges felállásba átváltunk, akkor a Stokinho, nem tudom, most így a barszás left wing, tudjátok kire gondolok, a bulgár? Remélem mindenki tudja, hogy kire gondolok. Na, szóval akkor ő jönne valószínűleg left wingbe, nem az Almiron, és hogyha pedig left mid vagy right mid-es felállást választanék, akkor a Giggs jönne left midbe, szóval itt már elúszott az a kettő. Hát centerbacket meg egyelőre nem nagyon tervezek, szóval ez így nehéz lesz.
Viszont talán ilyen 3 védős felállások, amik még működnének, ez a 3-5-2, ami még talán, viszont itt is ugye, hát erre már, Istenem. Hajjaj, ez így nehéz lesz, eléggé. 3 védős, meg kevés van belőle. Na jó, olyat találtam ki, hogy igazából nem találtam ki semmit, de na mindegy. Gyorsan végignézzük a 3 védésüket, ez ugye az alapok vannak, mindenképp. Ugye a left wingesek is, na mindegy. Jó, visszamegyünk a 4-2-4-hez. Vagy a Narohoz. A Naroval meg játszok. De nehéz ez az egész, komolyan mondom. Jó, 4-5-1-hez visszamegyünk. Rámegyünk a CFS felállásra. Igen, de itt meg van Rakitic. Nehéz. Komolyan. Jó. Ha itt kiválasztjuk. Várjátok, egy picit kísérletezek, hogy így most hogy is legyen. Na, 99, szóval ez így már nem jó. Esetleg egy ilyen, jó. Na szóval, left midet tudnánk ebbe a pozícióba kiszedni. A left mid kártyát. Viszont akkor így cserélnék a Petivel. Így, hogy a left mid is kapjon. Right midbe pedig kit kéne. Lehet, hogy akkor... Isten, de nehéz ez az egész. Right mid icon kártya van egyáltalán? Hát most nagyon gondolkozok, próbálom magam megerőltetni, de nem jut eszembe egy se. Szóval szerintem ez így elúszott. Mert azt gondoltam volna még esetleg, hogy ha ez így minden marad, akkor ide jönne egy Messi, de hogy kell egyáltalán Messi? Úristen, de sokat szenvedek ezzel a fossal. Lehet inkább kiszedek valakit, azt eladom a francba, most idegesítsen engem, értitek? De én azt mondom, hogy legyen az Almiron. Szedjük ki Jó, nézzük meg. Basszak, komolyan mondom már. Jó. 91. Ugye Liga az Premier League. Mert ugye top transfer, szóval most igazolt a Newcastle-höz. Akkor... Crystal Palace, nem Newcastle. Így valahogy. Az Almiron az 2 millió körül mozog, de gondolom mindenki annyi körül mozog, és srácok, ti is látjátok, amit én? Ennél forog. Ennél is forog. Ennél viszont nem. Na mindegy. Ez érdekes. Szóval, akkor ezt így újra. És beállítjuk a left midet. Azoknak is már jóval megindult a számok. Bolajnéze. Hát 3 millió 28 körül van, szóval ő azért egy fokkal drágább. Húha. Gondolkozok. És akkor ki az utolsó? A Wöber, viszont a Wöber az szar. És hát nem kerül annyiba. Húha. Nehéz helyzet. Na jó. Tényleg nem tudom, gyerekek. Bolajze, jó, 105, 88. Nyilván hát nem ugyanaz a pozíció, viszont szerintem akkor az Ámiról maradjon. Attacking izéje van, lószarja. Szóval az se rossz egyébként. Szóval akkor legyen az Ámiról. Szuper! Megszültük, gratulálok Bálint. Tényleg büszke vagyok magamra egyébként. Nézzük is. Pucci, de szép a csillanó. Köszönjük szépen. Akkor ugye itt van nekünk az Almiron, és majd szépen megyünk tovább. Itt meg valószínűleg szintén nem fogom tudni még, hogy kit vegyünk ki. Úristen, de béna vagyok ebbe. Na de. Akkor átmegyünk a 4-2-4-re. Itt a Litmanen, berakjuk azt a kurva, de jó ez a kártya. Húha. Most lehet, hogy bajban vagyok, mivel
szívesen váltanék felállást. De gyorsan nyomjunk ilyen boostokat. És akkor még egy CM-et kéne Nainggolan helyet szerezni. Valószínűleg. De még nem tudom biztosra. Jó, 97 még mindig nem érdekel. Akkor Lozano 85. Megkelelő, ja, Rakitic nem játszik, basszus, tényleg. Viszont akkor Rakiticből bakker tudunk pénzt csinálni. Na jó, akkor ez így jó, végül is. Hát Crespo-nak meg kéne maradnia, mert mondjuk egy Ronaldo ugye nem biztos, hogy linkelne mindenkivel. De akkor is megvan még a 120-as. Megint bajba vagyok, hogy hogyan csináljuk akkor tovább a csapatot. Ugye eddig volt ez, a Naru. És akkor most jön ez, az Almironos, Piontekes, Crespós esetleg? Vagy akkor... Na mindegy, érdekes ez mindenképp. De talán akkor ezt jobban favorizálnám. Rufé helyére akkor még ide jönne az Areola. Így a. Acerbi is el van itt magának akkor szépen. Nézzük meg azért ezt is. 16-11, jó, tökéletes, nem is érdekel tovább. Lampard, Nainggolan, Lozano. Jó. Akkor átállítjuk mindegyiket a 4-2-4-re. Így a. Ügyes. És formáció. És ügyes. Jó van. Ezt is megszültük. Szuper. Nagyon örülök. De hogyha Rakitic maradna ott, és Nainggolan menne föl Strikerbe, hú, de nehéz ez az egész. Nem, így jobb, nem kell nekünk Rakitic. Köszönjük szépen a munkádat, öcsém. Viszont most akkor elköszönnénk tőled. Viszont látásra. Itt is ugyanez. Csere és viszont látásra. Amúgy jó kártya ez a Rakitic, csak lassú, mint a bűn. De igen, megérte megvenni és használni. Szóval, akkor ez lenne a csapat végül is. Viszont Crespo, Lozano, Nainggolan, ezek közül kéne valahova hozni valakit. Vagy egy jó kapus, hát a fene tudja. Előbb egyáltalán nézzük meg, hogy mennyibe kerül az a szent. Rakitic, 96-os, de 95-et írok. Nem senkinek is gondja ebből. Rakitic, hát 6 millió körül mozog igazából. Szóval körülbelül annyi volt a vételára is egyébként, ilyen 6-1 egész valamennyi. Szóval 5-9-ért adom. Mivel, hogy hát azért vegyék meg, értitek. Még ebben a videóban lehetőleg, hogy tudjunk azért vásárolgatni. Na hát Rakitic, köszönjük szépen a munkádat. Na, viszlát. Köszi. És akkor ugye van még egy Litmanen, Peti, Makaleli, Nakata. Hát valószínűleg a Litmanen meg a Petit azt arra fogom használni, hogy beletréneljem valakibe, mivel, hát értitek, nyilván. Na most 9 millió és, vagy 90 pluszos és 6 millió, akkor így keresünk Strikert. Lewandowski, Suarez, Play a Long, érdekes, a Lewandowski amúgy nem rossz. Piatekkel még linkel is elég rendesen, viszont a Long Play a very bőven statisztikákban. Talán a Play, aki egy fokkal jobb, viszont itt van még egy Werner is. Egy Morata is, aki egyébként egy elég jó kártyának tűnik egyelőre, első ránézésre. No de, nézzünk RV-t is, mert azért strikerünk az van biztosan, hát csak a Douglas Costa, amit nem értek, hogy más miért nincsen. Mondjuk egyáltalán nem jobb, mint a Lozano, szóval azért itt jó, ebben a részlegében megértem az egészet. Alatta esetleg valami, 89-esért.
Vagy 89-es, hát Iago Aspas Ziyech. Forrest, ugye Ziyech az nem kell nekünk, nem azt mondom, hogy meg vagyok sértődve az Ajaxra, de most értitek, ezért Lozano ezeknél sokkal jobb. No de, innen elmegyünk, és nézzünk egy CM-et. Viszont CM-et már 10 millióért is nézhetünk, de megvették. Köszönjük szépen, Rakitic. Jó. Na hát, Paulinho. Ugye most nem Lampardra kéne nézni, na mindegy. Paulinho jónak tűnik amúgy, és elég ütős kártya. Viszont, van egy Modric is, az se rossz, de rossz. De Bruyne, amúgy ez a De Bruyne kártya, ez elég faszánatosnak tűnik nekem. Na mindegy. Nézzük tovább. Banyaga, Modric, ugye itt van a Lampard is. 4 millió 9, hát a picsába, akkor ezen is buktam egy kis coin, de ez most nem fog érdekelni annyira. Na de, hogyha eladjuk a másik srác, hát Nainggolant, viszont őt annyira nem szeretném. Na mindegy, nézzük meg 10 millióért, mert azért Nainggolan csak ér egy keveset. Szóval, igazából ugyanazok vannak, maximum a Saul is itt van. De sokban nem változott a helyzet. Paulinho, ugyanazok a kártyák igazából, mint az előbb. Szóval itt nincs nagy árkülönbség a kártyák között. Talán ez a Koke, aki kicsit különbözik a többiektől, de ő se annyira értékelhető kártya, legalábbis most számomra. Pillanatnyilag, hopp, egy Verratti. Nem rossz. Viszont Hamsik, jó, mondjuk ez elég is volt. Na, erre nézzünk Strikert, vagy Right Winget ezért az árért. Hát beszarok. 10 millió fölött sincsen 91-es. Ennyire ki van fogyva a játék a Right Wingek. Hopp, itt a Messi. Hát gyerekek, csak meg kellett igazából szólalnom. 7 millió Messi, ami azt jelenti, hogy körülbelül még egy milliócskát kéne hozzáraknunk. Viszont ugye Messivel már volt egyszer dolgunk, és hát annyira nem jött be, szóval ezen még gondolkodni fogok. Viszont ezt a videót szerintem itt ennyivel zárjuk le, mert már tényleg nagyon elnyújtottam az egészet. Szóval valószínűleg a következő videót nem ezzel a csapattal fogjuk kezdeni, de mindenképp csak tartsatok velem majd akkor is. Én köszönöm a figyelmet, Bálint voltam, ha tetszett a videó. Like, feliratkozás, amelyik szimpatikusabb, ha nem tetszett értelemszerűen dislike. Én köszönöm a figyelmet, Bálint voltam, sziasztok! De még nem megyünk sehova, mivel megvettük Messit, azért még ezt gondoltam, hogy belerakom a videónak a végébe, mert miért ne? Szóval, itt van. Köszönjük szépen, 93-as Right Wing Messi, üdvözlünk a csapatba, és most már tényleg elköszönök, találkozunk a következő videóba, ami valószínűleg majd a jövő hétre tolódik. Kedd, szerda, inkább kedd tájékán várható majd, de én köszönöm a figyelmet még egyszer, Bálint voltam, sziasztok!